Grand Canyon-t juttatja eszembe ez a táj, ez a völgy, mert ugyan élőben még nem láttam, de a filmek alapján nekem ez ugrott be, ez a hasonlóság. Gyönyörű vidék. Igen, kaméra előzte a tranzitot, szemből megjött a Merci. Gyönyörű. Nearer than father, son of the lemon drips from your eyes. We are the people that rule the world, fussing in every boy and girl, all rejoicing in the world. Take me now, we can try. We live the adventure. Love in summer, follow the sun tonight, reminiscing. 2346 méteren vagyok. Ne, kutya, hogy nézi őket az ablakból? Milyen nyugodtan megy a kamion előtt, az meg nyomja a dudát. Egy kis kavicsot visznek. Razzal természetesen. Öreg Volga. Ismét offroadozunk egy rövid szakaszon. Illetve hát nem tudom, hogy mennyire rövid.
Sziasztok, jó reggelt! Újabb szálláshelyről jöttem éppen el. Halidzor nevű kisfaluban volt ez a kis apartman, vendégház. Nagyon kedves vendéglátókkal. Igornak hívják a tulajdonost. Este meghívott sörözni, most reggeliztünk. Úgyhogy nagyon jó kis szoba volt, amit kaptam. Én voltam az első vendég. Teljesen felújította ezt a kis lakást, és most adta ki ezt a lakrészt tulajdonképpen, és most adta ki először. Én voltam az első vendég benne, nagyon szépen meg van csinálva. Fürdőszoba, minden rendben van. Úgyhogy most pedig elindultam. Az első állomásom, amit beterveztem, azt úgy is szokták hívni, hogy az örmény Stonehenge. Ott is hasonlóképpen, mint Stonehenge-ben, ilyen különböző kövek vannak formákba pakolva, nem tudom milyen időkből, majd megnézem, gondolom lesz infótábla is, valami. Úgyhogy ez nincsen túl messze, ez körülbelül 40-50 perc innen, jó, mondjuk az útviszonyokat figyelembe véve lehet, hogy lesz ez több mint egy óra is, sőt, szinte biztos, mert a Navi úgy adja meg az érkezési időket, mint hogyha teljesen normális aszfaltozott út lenne. Közben nem mindenhol van rendben az út, sok helyen nagyon ramagy, tényleg. De egyébként folynak a munkák, építik az utat. És szerintem 1-2 éven belül itt nagyon klassz lesz ez a hegyi út. Abszolút ideális lesz motorozásra viszont, mert tulajdonképpen tehát kanyarokkal annyira tele van, tehát olyan jókat lehetne rajta menni, sok esetben lehet is, de nagyon sok helyen nem lehet menni, mert pont a legtöbb esetben pont a kanyarban a legrosszabb az út, de tényleg egyes lépésben. Mert egyszerűen hiányzik az aszfalt a kanyarban, és csak a kövek vannak alatt, az alatt a levő kövek jöttek már föl. Úgyhogy ez miatt nem nagyon lehet élvezni a döntögetést, a kanyarvadászatot, de szerintem pár éven belül ez itt nagyon patika lesz. Na, akkor irány Stonehenge. Nem mentünk ki semmiben. Ott van egy város. Hát ezt nem veszi figyelembe a GPS, amikor megadja az érkezési időt, hogy azért az utak minősége nem a normált idézi, a normál út minőséget. Egy kicsit már jobb, de aztán utána majd megint, és ez így megy szépen folyamatosan. Mindenhol ez a sok apró lila virág, gyönyörűek, tiszta lila az egész hegyoldal, domboldal.
Hello. Thank you. Sziasztok! Itt vagyok a Kor Virap nevű kolostornál, ami itt van a hátam mögött. Ez csak a falu, mondjuk a kolostor maga az bent van a falon belül. Megint egy kolostor. Tulajdonképpen itt Örményországban két dolgot lehet megnézni. Az egyik kolostor, abból van jó néhány, ilyen 10 és 13. század között épült kolostorok, és nagyon jó állapotúak. Mondjuk engem nem a vallási része érdekel, jobban inkább az, hogy milyen jó állapotban fennmaradtak itt ezek az építmények. És ennek a helynek most az a különlegessége, hogy mindjárt megfordítom a kamerát, hogy ez tulajdonképpen az örmény, a török és az iráni hármas határ közelében fekszik. Annyira a közelében, hogy de csillog a képernyő, igen. Jó, nem tudom mennyire látszik, hol az ujjam, itt az ujjam, most rázumolt. Az út, és mellette, az út mellett szöges drótkerítés, az a határ, tulajdonképpen a túloldala az már Törökország, és ott a távolban, ott az Ararát hegység, balra a kis Ararát, ő van közelebb, 3800 körül van a magassága, és a nagy Ararát, ami benne van a felhőben, az van hátrébb, és az 5137 méteren van a csúcsa. Most azért itt a felhők között azért lehet látni havas részeket, és a Biblia szerint ugye itt feneklett meg, ennek a csúcsán feneklett meg az özönvíz után Noé bárkája. Ott a háttérben, ott az a hegyvonulat, tulajdonképpen az Ararát, ahogy lecsúszik, így ellaposodik, az már Irán. Tehát azok a hátsó hegyek ott a távolban, az már Irán. Nem tudom, hogy ez mennyire látszik így innen. Igen. Ott az ott Irán. Itt pedig az indiánok füstjelekkel kommunikálnak. És azok ott az örményhegyek. Van belőle gazdagon. Mert tulajdonképpen, igen, itt a két látnivaló, amit mondtam, hogy a kolostorok, illetve a természeti szépségek, én gondolok itt elsősorban a hegyekre, illetve a tavakra. És tegnap is, amikor jöttem a Szeváni tó mellett, azért az megdöbbentő, mert nem tűnik föl az embernek, de a Szeváni tó az 1900 méterre van a tengerszint felett. És csak onnan feltűnő az embernek, hogy nagyon magasan van, hogy kellemes hűvös 22 fok van, miközben lent 35. És teljesen normális az, hogy az ember miközben halad az úton, minimum 1500-1600 métereken járkál, és csak akkor tűnik fel tényleg, hogy hopp, egy kicsit hűvösebb van, és akkor ránézek a GPS-re, és mutatja a magasságot, hogy már igen, 1800, 1900, 2100 méteren vagyok, mikor, hogy voltam 2400-on is, az volt a legnagyobb magasságom itt Örményországban. Na, hát akkor ennyi. Itt van ez a kolostor mögöttem, bent az udvarban voltam, már lőttem pár fotót. Úgyhogy ennyi. Egy kis kulturális és földrajzi információt csepegtettem nektek.
kempingemhez. Remélhetőleg lesz üres hely. Mondjuk egy kis sátornak eddig mindig volt hely, bármelyik kempingben is voltam. Aha, arra lesz balra, jó van. Volt már olyan, hogy lukra futottam és oda navigált, ahol nem is volt kemping a környéken se. De úgy néz ki, hogy ez most meg lesz, ha már ki van táblázva. Na, szerintem ez lesz ez.